Kérdése nem a gyermekek jogairól szól szerintem. Az önkérdés az arról szól, hogy milyen formában lehetséges vagy nem lehetséges az iskolában a hitoktatás. Tanrenden belül, tanrenden kívül, vagy egyáltalán nem lehetséges az iskola falai között. Ez a kérdés erről szól, nem pedig a gyermekeknek a jogairól. Itt a szülőknek a jogáról is szól a történet, arról, hogy a maguk részéről óhajtják-e a gyermeküket olyan iskolába járatni, ahol a tanrend tárgyai között szerepel, vagy tanrendben iktatva szerepel a hitoktatásnak a kérdése. Itt van, fölteszem egy ellentét a Magyar Demokrata Fórum fölfogása meg a Fidesz fölfogása között. Én ebben a pillanatban nagyon-nagyon óckodnék mindenfajta iskolában történő hitoktatástól, megmondom őszintén, amikor az Oktatásügyi Minisztérium képviselője, illetve vezetője, András Bertalan úr azt tudja mondani és mondhatja a kormánypárti képviselők tapsától övezve a magyar parlamentben, hogy nem létezik ideológiailag semleges oktatás és iskola, akkor nagyon-nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy beengedünk-e bármifajta ideológiát az iskola falai közé. Ilyen körülmények között inkább nem szabad megengednünk. Én nem vagyok hitoktatásnak egyébként ellenfele, azt gondolom, hogy arra szükség van, a plébánián, az egyház saját helységeiben, és semmiképpen nem az iskolában. Egyébként pedig azt hiszem, hogy abban a kérdésben, hogy milyen formát találnak, ott az önkormányzatok, a leendő iskolaszék képviselői kell, hogy egymással megállapodjanak, de most semmiképpen nem szabad beengedni a hitoktatást az iskolába szerintem. Nem kérdezni a miniszterelnök úrtól, hogy nevezzen meg 2 problémát az oktatás területén, amelyben előre kellene lépni, amit meg kellene oldani. Hát nem szorulnak a szakemberek az én segítségre, mert egész hosszú listájuk van. Én azokat mind komolyan veszem és érvényesnek tartom. De mi az ön véleménye? Én nem vagyok az oktatási miniszter. De csak van valamilyen véleménye arról, hogy a közoktatásban milyen fő problémák vannak a bérkérdésen kívül? Én segíteni szeretnék az oktatás szereplőinek abban, hogy ők az oktatás színvonalát javítani tudják. Én ebben akarok segíteni, nem rájuk akarom erőltetni a magam véleményét, ez egy teljesen más hozzáállás. De nincs 2 olyan pont, amelyet ki tudna emelni, és azt mondaná, hogy ebben meg kellene állapodni, és ez egy fontos kérdés. Abban a 2 ügyben, amit fontosnak tartott, ott hoztam döntéseket, ott nem megállapodtam, hanem a kormány hozott döntéseket. És mi volt ez a 2 ügy? Iskolai testnevelés és hittanoktatás. Tehát az iskolai testnevelés és a hittanoktatás a magyar közoktatás 2 legfőbb problémája? A magyar fiatalok szellemi és fizikai egészsége a 2 legfontosabb probléma. A magyar fiatalok fizikai és lelki egészsége a 2 legfontosabb kérdés szerintem.